Köszöntünk minden kedves nézőnket az első sorozatunk első epizódjában, és itt van velem Balú! Csá! Szevasztok! Itt van egy kis bónuszláda, és ugye most szerven játszunk közösen Survival-t, de nem húzom tovább az időt, mert kezdjük is el. Itt van egy kis bónuszláda, ne halljunk éhen rögtön. Ennyit visszarakok neki. Azért mondjuk nem kéne mindent kivenni, mert... Tudom, ezzel mondom, hogy osszuk el a cuccokat. Hát talán mondjuk ki se kellett volna venni. Most minek dobod ide az összes kőcsákányt? Nem tudom. What's this? Mi? És mondjuk baltát ezt nem adnak? A kedves meg ásót? Meg kenyeret, igen, meg fákját. Steak az nem kell, az már van nálam, az kiszed, de azt kiszedtem már. Maradjad. Na. Jó. Na szóval akkor kezdjünk el fáklázni. Ja. Túléljük az első éjszakát. Ó, igen, működik a Timber. Yes. Ó, megy? Kire? Persze. Na igen, bent van a Timber plugin, hogy kicsit megkönnyítsük a dolgunkat. Azért ezt a ládát magammal viszont. Hol vagy? És így azért realisztikusabb. Ó, nem tudom, itt vagyok. Úgy gyűjtsünk gombát, hogy is kellhet. És semmiképpen sem fogunk csalni. Ja. Az első epizód az ilyen körülbelül ilyen 15 perc körül lesz, de nem kötjük magunkat időhöz, csak ilyen randomra. Na hát akkor kezdjünk el valami házat is építeni. Jaja. Lassacskán. Folyton szeretném vágni tovább a fát, azt észreveszem, hogy lejön az egész. Haha. Jó. Szerintem ennyi, hogy előre úgy nagyjából elég is lesz. Most hol vagy? Hí, ott egy sivatag. Amúgy. Fejek mögötted. Ja, jó. És születbal, hogy én ilyen mezőgazda típus vagyok. Úgyhogy azt is el fogunk kezdeni mezőgazdálkodni minél hamarabb. Hisz az igen jövedelmező azért. És majd ilyen szép kis birtokot építünk ki. Ja. És ez csak sima survival lesz, nem hardcore. Mivel a hardcore az elég gázi szerverben. Hát igen. Most, hogyha valaki meghal, az egész sorozatnak vége. Hát ja. És nem, Úgyhogy hogyha te olyan csak béna sima vagy, hogy survival basz. lesz. Még meg nem halunk. Vagyis nem még meg nem halunk, még meg nem unjuk. Ja. És azt nem tudom, hogy békében van-e a szeró. Majd kiderül. Ó, Ajna. Az úgy gáz, hogyha a békésben van. Akkor átállítjuk. És az első epizód az békés lesz. Áháhá.
Na, Akkor kezdjünk kezdjünk el házat építeni. igen. Ha most akkor jó, akkor abból lesz. Az a padló Tulajdonképpen legyen, vagy már a fal? szerintem már a fal. Vagy nem, szerintem a padló legyen inkább. Szerintem. Hopp, alma. Hoppá. Mi rögtön ilyen dizájnos házat építünk. Na jó, azért annyira nem. Há. Jó. Bárány. Szia. Kinyitad! Igen. Cukornád. Király. Leszedem. Az tényleg király. És az is király, hogy én egy blokkal máshova raktam. És még itt láttam még egy barányt. Hát szia. Na. És egy ágy. Meg is van. Egy ágy. Egy ágy már megvan. Van már 3 gyök. És mindjárt lesz 4 is. Olyan sok bárány van. Megy. 5. És ahogy jól láttam, 6. Megvan a 2 ágy. Szuper. Vettem. Jó. Na most vissza kéne találnom. No TP. Nem TP-zek. Jogi tudom, honnan jöttem. Úgy, nagyjából. Ott a cukornál. Tudom, honnan jöttem. És itt is vagy. Wow, tök jó lesz. Ott majd ezt vizével kell kitölteni. Majd ezt tölgyfával törs ki. Az ilyen lukakat. Nyírfa kell? Még nem kell. Hoppá, már sötétedik. Úgyhogy húzzunk bele. Azt ugye vágod, hogy kard az nincs nálunk. Tudom. És amúgy bejárati ajtót azt hova akarod? Az jó kérdés. Várjál, fennmaradjunk, hogy kiderítsük, hogy nincs-e békésbe a szeró, vagy egyből aludjunk. Szerintem maradjunk fent. Viszont én berácsozom nyírfával, hogy ne tudjon bejönni ide semmi. De egyébként hangokból meg tudjuk állapítani. Ja. És ide vágok egy lyukat. Áú! Lehet, hogy békésben van. Van egy ilyen érzésem. Akkor át kéne állítani. És akkor már... Akkor most meg is van.
Az első vágás! Jéj! Akkor hamarosan visszajövünk. És ja, hamarosan visszajövünk. Na, újra itt vagyunk. És állítólag lassan sikerült átállítani. Igen. Békésbe volt a szeró. Ja. Látszik még. Nagyon szörnyek nem jönnek. Aha, egyből elkezdtem éhezni. De furcsa is volt, hogy nem éheztem. Ó. Le is ment egy fél. Na, Tehát egész lement. akkor Na, most már biztos. állítólag vannak szörnyek. Nem tudom. Gyere, akkor menjünk együtt és derítsük ki. Várjál, ezek kéne kardot kraftolni, nem? Ja. És akkor maradjunk itt egy Aludjunk kicsit. először, vagy ne? Ne aludjunk. Kraftolsz nekem is? Aha. Jó, akkor nem kraftolok. Még kapsz egy ilyet. Én viszont kraftolok lábát. Ó, kösz. Várjál. Pillanat, csak lerakom a cuccokat, hogy ne veszítsek el semmit. Ha esetleg meghalok. Nálam is van egy láda. Jó, rakd oda, és akkor már large chest. Na, akkor go, mehetünk. Várjál. Mehetünk. Ez durva amúgy. Na menjünk. Vannak a szörnyek, mert amúgy nem hallok semmit se. Hát, remélem. PvP amúgy van, meg tudlak ütni? Jó, csak kézzel ütlek. Nincs. Hol van? Jó. Na nem áll, hogy még most nincsenek szörnyek. És nincsenek szörnyek. De mindegy, szerintem a következő éjszakámmal lesznek szörnyek. Ja, lehet. A zenét ezt leveszem. Egy. De ronda a ház. Na jó, annyira nem. Ja, hogy menjünk aludni. De krábbákik várjon, bizé. Jó reggel. Na, szerintem keressünk valami bányát. Én szerintem megkezdjünk el gazdálkodni, az menő. Nem, bánya. Gazdálkodás. Bánya. Gazdálkodás. Na jó, én nem akarok ilyen emlékezni vele. Bánya. Jó, menjünk a bányába. Hogyha van. Biztos van valahol. Gazdálkodni akarsz? Okosan? Ja. Belőlem azzal is kezdhetjük. Most jó, ide most elöltetek, hogy mit tudom én mennyit. Várjál. Azért megcsinálom. Na, itt tök jó. Haha. Na, menjünk. Keresünk bányát. Yes. Elrendeztem a cuccaimat. Na. Bánya. Rózsa. Szerintem azt nagyon ne gyűjtöget, mert hogyha kint lesz a Crab Bucket 1.7-es verziója, akkor rózsa az nem lesz. Ja. Akkor nem lesz túl rózsás a helyzet. Hol vagy amúgy? Én nem tudom, hogy te hol vagy, viszont én találtam egy bányát. Na, sziasztok, újra itt vagyunk, itt voltunk a bányába. Igen. És megjöttünk. Yeah. És folytassuk tovább a bányászás.
ennyit is? Ja tényleg felszetted azt a vasat akkor? Én föl? Amit láttam vasat, még jó, hogy... Mennyi volt amúgy? Hát 4. Mire lesz elég? Semmire. Hát 2 darab vaskaldra? Vagy 1 darab Ja. vascsák? Az így elég fél. Megyek már. Jövök itt. Nyugi. Jó. De nincsenek mobok? 100%-osan átállítottad? Mert csak az Hát- éhezés megy le, az kész. Hát igen, sajnos. Jaj. Mi az? Majdnem beestem valahova. És hol vagy? Bányászom a szert, azt majdnem beestem ide. Na, be is estem. Hoppá! Ihi. Á, basszus. Itt van vas, szét kéne nézni, öregem. Hol vagy? Itt vagyok lenn. Itt van vas. Még mindig az az érzésem, hogy nem jönnek mobok. Hát ja, Itt majd végképp telefon. majd megnézzük. Nem izgalmas. Akkor az első epizód Még ahogy az mondtad, hogy ez csak egy darab. bakker. Húha. Az a helyzet, hogy nem tudom mennyi rész maradt ki. Visszajöttünk a bányából. Találtunk 14 vasat. Elfelejtettem elindítani a felvételt. És akkor most ez gáz. És most éppen éhezünk és almát keresünk. Vagyis almát szerzünk, úgyhogy Történt amúgy, csak ja. De béna vagyok, elfelejtettem elindítani a felvételt. Ne se kell ide. Még. most észrevettük, hogy Gergő milyen okos. De. Már nem mint ő okosabb lenne. Há. Ha. Az ödröt csináltál? Hol vannak az ödrök? Nálam. Hogy nehogy megedd a vasudat. Meg Igen. annyira éhezünk. Vas hiány. Alma. Hú, van almám. Igen, és most már mindjárt töltődni fog az életem. Az jó. Na, mit kéne még csinálni? Nem tudom. És van sok fa. Akkor csináljunk faszenet! Mit kéne még csinálni? Valamit akartam, ja, ilyen vödröt. Sötétedik, bár nyugodtan kimehetek, hisz békésbe vagyunk. Állítólag. Ha meg nem. Visszajössz? Mert zúgsz. Amúgy miért zúgsz? Amúgy miért zúgsz? Tudom. Hát én sem, azért kérdezem. Most? Most is. Hoppá, most jó. Volt eddig. Most nem jó. Na most jó. Azért jó, majd leállítottam a mikrofont. Az gáz. Most jó? Nem igazán.
amilyen volt? Nem. Ugye? És én meg hordom a vizet. Hordom a vizet. Hordom a vizet. A vizet, a vizet. Hordom a vizet. Hordom a vizet. És egyébként várhatóan lesznek redstone-os dolgok is. Az nem így leszek. Itt fejlesztem, hogy olyan is. Te fogod csinálni. Hát jó. Éhezek. Ó, lenőtt egy termés. Vágd le. Nem mész vele sokat, de vágd le. Vetőmagokat add ide. Hisz én vagyok a farmer. Én vagyok a farmer, gyerek. Gergely, Ó. Úristen, 4 vetőmag. 4 vetőmagom van. És fakapával. kornádat is le lehetne rakni. Ja, hozzad. Meg Ragd a víz mellé. Valahova. nem kéne inkább izére? Homokra? Nem, Van gyorsabban? nem. Nem nő gyorsabban. Én vagyok a cyber gyerek. Szerintem feküdjünk le aludni. Nem jönnek maguk, akkor mégis az éjség lett normál fokozatú. Mi? Lol, feküdj le akkor most. Jó. Na. Húha. Reload complete, oké. Amúgy laggolva megyek, hogy így laggol össze-vissza amúgy. Nem. Ha? Mert nekem te ilyen. De te biztos nem laggolsz. Hát kicsit lehet lentebb a grafikai beállításokat. De nem úgy, hanem net. Nem úgy értem, hogy nettel úgy laggolsz. Én? Hát mármint neked én. Nem. Így össze-vissza repülködök, így egyszer csak így megállok, meg megállok. Ja, hát az amúgy igen. Ilyen kicsit fura, de ez most semmi. Akkor még lehet játszani. Hát várjál, nem biztos. Hú, itt egészen megtisztítottuk a terepet. Ja, Itt a ház körül. Tisztás. Van nálam egy alma. Ha kell. Bum, tessék. És nálam is van még egy alma nálam, amit most én eszek meg, mert én is éhezem. Próbálj nem olyan sokat sprintelni. Ja, én amúgy mindig sprintelek. Én is. Ennek most amúgy gyere ide, Gergő. Pillanat. Csak még ezt kivágom. Kérdezhetünk tőled, hogy most ennek itt amúgy mi értelme van? Itt ennek az egy darabos lyuknak. Milyen egy darabos luknak? Én nem értek itt semmilyen lukat. Az egereknek. Ja. Egy pillanat, légy szíves. Rendben.
Ham. Oké, itt vagyok. Wow, bum, Balú berobbant a köztudatba, és megjött Balú. Bum, pedig olyan jó csönd volt. Állítottad le? Nem állítottam le. Pedig olyan jó csönd volt, már kezdtem élvezni. Nem annyira a videóban nem fog hallatszani az zúgás. Annyira. Nem tudom, miért zúg. Most zúg. Most egy kicsit halkult, Jó, viszont most én visszhangzok. Ó, várjál? Kis technikai leállás. Na, egy kicsit talán sikerült halkítanunk a zúgást. Ami jó dolog tulajdonképpen. begyorsult a netem, mi a... Begyorsult a neted. Az ló. Úristen. Begyorsult a netem. De király. Tisztára jól megy. Na, kicsit. Na, de az előbb jól ment. Rákattintottam az izére. Rákattintottam a chestre, azt egyből behoz. Jó, már nem olyan sokat tésik, mint amúgy. És már megint éhezik. Te kérted normálra, hogy normálra állítsam. Szerintem amúgy kéne keresni állatokat. Olyan érzésem van. Fél survival. Milyen szőr? Survival. Folyamatosan rendezgetjük a mi kis gardenünket. Pászta. Jaj. Nem tudok sprintelni, ez olyan megalázó. Most én sem. Szerintem kaja után kéne néznünk. Amúgy. Sziasztok, már megint nem indítottam el a videót. Megint okos. És most annyi történt, hogy találtunk, itt van egy templom. Nem tudom mennyire látni. De ez már a következő részre fog maradni. Balú meghalt? Az gáz. Na jó van. Ez a következő részre fog maradni. Sziasztok!